Köszöntöm a Vásárhelyi Televízió nézőit, Önök időben című műsorunkat látják. Vendégünk a stúdióban Szabó János alpolgármester, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! A költségvetésről is tárgyalt a közgyűlés február 15-én. Milyen döntések születtek a város büdzséjéről? Igen, ezzel kezdtük a közgyűlés munkáját. Volt összesen 25 vagy 27 pont, tehát azért elég számos és hosszan elnyúló közgyűlés volt. Ami nekem még újdonság a pályán, hogy a számomra legizgalmasabb fejezet az a költségvetés, az a napnak egy igen kis részét viszi csak el. Általában egy órába belefér, de még sokszor annyi sem kell neki, 20 perc, 40 perc. Miközben egy nőnapi virágcsokor átadás, hogy volt-e korábban az előző irányban, vagy nem, vagy a polgármester úr szabadságolási szokása, ez sokkal többet megér vita szempontjából. Ez számomra még szokni kell, földolgozhatatlan, de aztán rájöttem a magyarázatra is, hogy befordultunk a kampányidőszakba, és így már föl tudom dolgozni ezt az irracionális dolgot, de hát ezen a pályán az irracionális világban nem mozgok még otthonosan. Hát de... ami hozzászólás jött a költségvetés vitájában az ellenzék részéről, az támadta a Szent Antal utca felújítását, és nem is tudom, hogy más költségvetési tételt külön kiemeltek volna. Nagyon nem volna. Emlékszek én se. Nagyon nem emlékszek, pedig azért szívesen ezen szakmai vitát el lehetne kezdeni és folytatni, kreatívan, pragmatikus szempontokat előtérbe helyezve. No mindegy, valóban elfogadtuk a költségvetést, és 18 milliárdos főösszeggel ütöttük le ezt a dolgot. Tavaly még a tevékenységünk és a nehézségeink nagyját az okozta, hogy a belügyminisztériumtól jogtalanul fölhasznált hitelt visszafizettük, az adósságainkat nagyrészt rendeztük, a közülnek kifizettük a 46 millió forintot, a kórház adósságot... Ez az Eliosz ügy, amire most utalt. A közül, igen, 46 millió az Eliosz. Tehát ez volt az a cég, amelyiknek 2011-ben fölmondta... Igen. Az akkori önkormányzat a szerződését, mert igen. Már az Eliosz szerződése. Kellett a hely az Eliosznak, így van, és ez a kis vagány cselekedet, ez 46 millió forintba fájt a városnak. Most. Most, igen. Plusz hát azóta a sötétségről nem beszéltünk, meg az azóta lefolytatott lámpacserékről nyilván. Szummárum, a nehézségeket soroltam, hogy ezeken túljutottunk, de az élet mit hozott, hogy mi azt mondanak, hogy fölélegzünk, beficcent, egy új típusú probléma a világról az energiaárnövekedés, a bérek dinamikus emelkedése, ami személy szerint nyilván örülhetünk neki, de a város szempontjából mindenképpen több száz milliós kiadási többletterhet jelent. Azon kívül a kormány ugye azért nyakig felelős a magas inflációért, mert a világban is van, de a magyarországi az, ugye az Európai Uniósnak is többszöröse, szóval csak a Zsigmondi kötvényből eredő hiteltartozásunk kamatterhei 105 millió forinttal növekednek évente. Tehát ezek az új típusú nehézségek rögtön elfoglalták a teret, nem lesz időnk fölélegezni, hogy most jobb. Beterveztek egy olyan tételt is a bevételi oldalon, ami még bizonytalan. Ez az iparűzési adó megfelezése miatti kompenzáció, amit várnak ugyanúgy a kormánytól, mint ahogy tavaly Hódmezővásárhely végül hosszú hónapok vitája után megkapta. Én alapból szeretek megbízni mindenkiben, még a magyar kormány ígéretében is, bár ez most tényleg nem egyértelmű mindig, de a tavalyi esetből kiindulva megkaptuk, erre igényt tartunk a jövőben is, és ehhez ragaszkodunk, és mindennek fogunk tenni, hogy megkapjuk ezt az összeget. A kiadások növekedéséről, vagy bizonyos kiadási tételekről beszélt, de illetve bevételek elmaradásáról, de fejlesztések terén mire számíthat a város lakossága? Mire jut pénz? Mire fordítanak pénzt? Igen, hát a fejlesztéseink 8,3 milliárdos összeget jelentenek, ebből 6,2 körül van, ami pályázati összegből kívánjuk fedezni, és 1,92 milliárd körüli összeg az, amely saját erőből fogjuk finanszírozni. Ehhez társul összesen egy 200 millió ezeket a célokat segítő hitelfelvétel. Tehát összességében 8,3 milliárd forint áll rendelkezésre. Ezeknek a fejlesztéseknek a keretében, hogy többet, hogy más nem mondjak, az ipari park további korszerűsítésén keresztül a Teleki utcai bölcsőde, a szennyvíz
fejlesztés 6,3 milliárd forintjával elindul, a kerékpárút hálózat, a 117 kilométeres kerékpárhálózat kiépítése ma már, illetve idén a tervezési szakaszban vagyunk, most már akár a kisajátításokra, fölvásárlásokra is sor kerülhet. Tehát számos beruházási tervünk van, nem beszélve a belváros átalakításáról, a Szent Antal utca befejezésről, tehát van mit a levesbe aprítani, hála Istennek. Tervben van a Városháza tornyának az felújítása is. Így van, hogyne, ezen kívül hát nyilván nem a teljesség igényével fejeztem be a felsorolást, a Városháza tornyának a felújítása most ebben a hónapban, most 16-a van, 17-e? Talán, 17-e. Tehát máig tehetnek ajánlatot egyébként a kivitelezésre a pályázók, utána a bontás eredményhirdetés és kezdődhet a munka, de ide sorolhatnám a fejlesztési kategóriába a strand, camping 450 millióra rugó egyesített fejlesztési összegét, amelyben a kempinget újítjuk meg, illetve csúszdaparkot létesítünk a strandon, úgyhogy folynak az investíciók. Egy tételre azért térjünk vissza, ez pedig a szennyvíztisztító megújítása, fejlesztése, 6,3 milliárd igen. forintot mondott, csak hogy azok a hírek, hogy nem volt jelentkező a már 6 milliárdra megemelt összeg esetében a kivitelezésre. Így megvalósulhat? Vagy azóta, néhány nap óta történt valami, amiről mi esetleg nem tudunk, és mégis van jelentkező a kivitelezésre? Az állami beruházás, igazából én a kivitelezőt nem tudom, nem hallottam arról, hogy ez elakadt volna. Tehát mi úgy vagyunk informálva, hogy idén ez nagy ütemben elkezdődik, és talán meg is valósul. Hát kíváncsian várjuk, hogy lesz-e ekkora összeg mellett kivitelező, mert ugye a korábbi években az volt a probléma, hogy akkor még egy alacsonyabb összeg mellett... 4,5 vagy 4,8 milliárd volt, amikor még mi a város intézte a pályáztatást. Most igen, már 6 egész... kevesebből meg lehetett volna akkor úszni, sokkal. Mert kevesebbet kellett volna hozzátenni, de akkor a kormány nem egészítette igen. ki az Európai Uniós forrást. A költségvetés szerkezetéről még azért én szeretném elmondani, hogy a legnagyobb bevételi összeg nyilván az állami támogatás, amit a kötelező feladatok ellátására kapnak az önkormányzatok, ez 2,9 milliárd forint, ez 12%-kal több, mint tavaly, de mielőtt örülnénk, ezek meg a bérfejlesztésre adott 275 millió, éppen azt hiszem ma érkezett meg a bölcsödének 30 millió forintos bérfejlesztési támogatás, amelyet egyébként rendelet írt elő 20% mértékében, ezt köszönjük, de a kötelező emelésekre sem futja az állami támogatás mértéke sajnos. És hogy más nem mondjak, csak az energiaár növekedése a tavalyi 130-150 milliós tételről idénre 420 millióra ugrott. Tehát ezek azonnal köddé vált dolgok, és az előbb említett költségnövekedésekkel összességében nem javul a helyzet, hanem romlik természetesen. Viszont tényleg valós dolog az, hogy 7%-os gazdasági növekedést írunk, ezzel számolva ugyanilyen szintű 2,9 milliárd forintos bevételre is számítunk a helyi iparűzési adókból, és ezen kívül még a parkolási díjakból, bérleti díjakból, egyéb bevételekből 700 milliós nagyságrend, amivel reálisan tudunk kalkulálni. Bár azért ez a 7%-os gazdasági növekedés, ez a bázishoz képest 7%, a bázis pedig egy covidos év után. Ez így van. Következik, tehát ez, amikor visszaesett a gazdaság. Persze, nagyon nem mindegy, hogy mi volt a bázis, de ez mindenképpen szép szám. A közétkeztetésnek szántak ismét időt a közgyűlésen. Igen. A Prisma Food egyik vezetője hosszan beszámolt. Nem csak arról, hogy hogy valósult meg a továbbfoglalkoztatás, hanem a panaszokkal kapcsolatban is kimerítő tájékoztatást adott. Hát azt hiszem, hogy aki figyelte, az tudja, hogy mi miért történik a menzán. Én azt hiszem, ott is szóvá tettem, hogy számomra üdítő kivétel, időfelület volt a Boros Attila cégvezető úr beszámolóját hallgatni, főleg azért, mert a politikai monológok, kampányidőszaki kötelező mondatok után egy szakmai beszámolót hallhattunk, amely tényekre alapozva összehasonlításokat tett helyi, országos viszonylatban, ragaszkodva az adatokhoz, és amelyet tényleg senki nem is akar, de nem is tudott volna cáfolni. Egy nagyon hiteles képet rajzolt a cég tevékenységéről, illetve a vásárhelyi közétkeztetés
körüli anomáliákról, hogy mi az, ami szokatlan, mi az, ami még belefér, mi az, ami valós hiba, hol lát fejlődési pályát, úgyhogy szerintem a meglévő hallgatóságot elég nagy meggyőző erővel tudta informálni a dolgokról, de szívesen mesélek róla egy-két részletet, hogyha érdekes. Hát igen, például többször is hangsúlyozta, hogy ők apolitikus cég. Igen. Tehát ők szolgáltatnak a szomszédos orosházán is, ahol nem olyan színű a vezetés, mint Hódmezővásárhelyen. Így van, hát számos településen, Csepeltől, Borsodon át, Békés megyéig, talán még Bács megyében is vannak érdekeltségei. Maguk a települések, ha jól tudom, zömében fideszes vezetésűek, probléma mentesen évek óta csinálja. Professzionális cégről van szó, 50 ezer adagnyi napi főzésük van, és ilyen az, mikor egy ilyen piacon szereplő, mozgó, élő cég találkozik a politikával. Hát nem ismeri ki magát, és nyilván csak egy információt hagy mondjak. A nevezetes konyha bezárás, amit megvalósult talán január 12-én, nem, 17-én, az úgy történt, hogy 12-én kapták a szemlét, ami alapjául szolgált ennek, és a határozatban az volt, hogy azonnali hatállyal be kell zárni, mert nem felel meg, veszélyeztetné a gyermeket. Ez a 17-i határozatban volt. De kérdez, mi volt a két dátum között az 5 napban? Tehát akkor ki veszélyeztetett kit? Hogyha a hatóság úgy találta, hogy veszélyes ez a fajta üzemmód, akkor miért nem azonnal záratta be? Akkor a hatóság veszélyeztette a gyermekek egészséges étkezését? Hogy van ez? És mindenféle átmenet nélkül, tehát itt nagyon kilóg a lóláb, és nyilván nem számítottak arra, aki ezt elrendelte nekik, hogy ez a profit cég aznap, mert ez délőtt tudták meg, hogy be kell zárniuk, ki sem nyithatják aznap már a konyhát, megoldotta aznapra annak az 1500 gyermeknek az étkezését más konyhájáról, ide szállítva, deponálva, akik erre rászorultak. Zárt ülésen tárgyaltak a városi kitüntetésekről. Ma már tudhatjuk a neveket. Kit találtak érdemesnek az elismerésekre? Itt most kinyitnám a kis papíromat, mert ezt a neveket szerettem volna én is szóba hozni magamtól, és nem szeretnék véletlenesen valakit kihagyni. Hát itt többféle díjat is meghirdettünk és kiosztottunk. Érdekes módon mondjuk díszpolgárt nem. Miért nem? A legtöbb díjunk olyan, hogy lehetőség a kiosztásra. Nem kötelező minden évben kiosztani. Ennek az az oka, hogy nyilván konszenzusnak kell kialakulnia az adott személy, csoport körül, attól függ, hogy miről, milyen díjról van szó. És ha ez éppen akkor, adott pillanatban nincs meg az előterjesztők, a bizottság, a közgyűlés, a szavazó tagok között, akkor ez a helyzet áll elő. Hogyha egyik fél sem kap meg egy megfelelő többséget, akkor azt mondják, hogy halasztjuk jövőre. Tehát a közgyűlési többség megtehetné, de nem akarja megtenni, hogy a saját jelöltjét nincs saját jelölt, meg másik oldal jelöltje, hála Istennek ebben a szempontból. Mind a Fidesz frakcióra elismerésként tudom mondani, mind a Márki-Zay Péter polgármesterre támogató frakcióra, vagy képviselőkre, hogy itt érték alapú szemlélettel közelítik meg, hogy érdemes, nem érdemes. Végre valahol nem uralkodik akkor a politika. Így van, tehát én azt mondom, mikor erről van szó, tényleg jó kollégaként, partnerként tudunk egymáshoz szólni, egymással beszélni, és ez ad nekem egyébként egy kis bizakodást a jövőre nézve is, hogy ez nem veszett fejszennyele ez, hogy nem átjárhatatlan árkok vannak egymás között. Szóval nincs olyan, hogy én jelöltem, te jelölted, és mint mutatja az eredmény is, éles vita van azonos frakción belül ülők között is. Hát miért kell ugyanazt gondolnunk a világról, emberről, teljesítményéről, önnek, nekem? Ezt meg lehet beszélni. És nem alakult ki olyan többség, ami meggyőző volt. Tehát díszpolgár idén nem lesz, de pro urbe díjasok. Igen. És signum urbis honorantis díjasok lesznek. Így van. Ezt a kettőt mindenképpen el tudom mondani. Az előző kategóriában, tehát a pro urbe díj kategóriában Harmad Péter nyugdíjas üzemmérnököt választották, illetve professzor dr. Mucsi Imre nyugalmazott egyetemi tanárt, és posztumus pro urbe díjat kap Baranyai Antal sportvezető, sportszervező, sportújságíró. A signum urbis honorantist is mondta, hagyd mondjam el őket is, itt a két kitüntetett Nagy Veronika, aki nyugalmazott múzeumigazgató, és Rácz József, nyugalmazott tanár, iskolaigazgató. Innen is gratulálok szívből mindannyiuknak.
Mi is gratulálunk. Az időjárás mintha tavaszt jelezne. Elnézést, hogy közbevágok, műsorvető úr, de van még díjazottunk. Olyan kategória, igen, hogy a rendőr, évmentős és évrendőre. Évrendőre, évmentőse és évtűzoltója. Igen, ezt mi nagyon nyilván tartjuk, és nagyon büszkék vagyunk rájuk, hogy velük dolgozhatunk. Hadd mondjam el, hogy az évmentőse Borbély László mentőszakápoló lett, és az évrendőre dr. Dani Robert rendőr alezredes. Valóban őket is illő volt megemlíteni. Kemény munkát végeznek, és megvan a kiváló eredménye. Talán már mondtam itt a műsorban is, hogy Vásárhely a megyei jogú városok között is különösen, ha nem a legbiztonságosabb város az egész országban. Úgyhogy ez kölcsönös büszkeség részünkről, meg a rendőrség részéről. Bármikor, amikor találkozunk, erre féltékenyen ügyelünk, hogy ez megmaradjon. A tavaszt emlegettem, ha kitart a jó idő, akkor indulnak-e a városban a tavaszi munkák? Hogyne. Örül a szívem nekem is a napsütésnek, meg a közel 20 foknak, de azért van benne valami vészjósló is, mert azért hadd mondjam, hogy nem teljesen normális dolog február közepe előtt 18-20 fokban melegedni, attól fél az ember, hogy böjtje lesz ennek. Na de mire gondolok, ami a munkával kapcsolatos, hogy például a szúnyog invázió már tavasztól peték formájában, lárvák formájában nyüzsögni fog, és hát a szúnyog irtás, ritkítás, gyérítés kérdése mindig visszatérő óriási probléma Vásárhely, Mártéi üdülővezet tekintetében, és azt kell tudni, hogy ugye van legalább háromféle irtási mód, a biológiai, a kémiai, a melegködös. A kémiai gyakorlatilag be van tiltva országosan, pláne üdülővezetben, pláne tájvédelmi körzetben, mint Mártéi, tehát kategórice be van tiltva. A kémiai alól kivételt nagyon indokolt esetben nagyon ritkán a katasztrófa védelem. Ez a légikémiai. A légikémiai, igen. A melegködös, amit kocsiról csinálnak, utcákon járva szoktuk látni vagy érezni, aznak a hatékonysága azért megkérdőjelezhető nyilvánvalóan, mert az utcafrontra kiépített házak mögötti kertben lévő fákra nem jut el ez a köd. Csak a kinti fákat éri el hatékonyabban, tehát egy részleges siker, és van akkor a biológiai, a környezetvédelmet is már jobban magában tartalmazza, ami egy nagyon összetett folyamat, és időben rástartolva éppen ma írtam alá a szerződést a fölmérésre, tehát föl kell mérni minden pocsolyát, minden négyzetmétert Vásárhely belterületén és Mártéi üdülővezetében, ez 2500 hektár, és ami után fölmérték, arra után készül egy digitális térkép. De előtte tájékoztatnak bennünket, hogy ezek a hol vízre petét rakó, hol talajra, hol ártéri erdők fái közé lombkoronájára petét rakó szúnyogok, csípő, gyötrőszúnyogok, milyen intenzitással fognak elterjedni, ebből mi számolható ki, és ha nem időben tesszük meg, azt hiszem április-májushoz kötött ennek a kezelése a pocsolyában, akkor már később nem is lehet. És ráadásul ennek is úgy van értelme, hogyha összefognánk azért a környező településekkel, ezért Mártéi polgármester asszonyával, Puc Anitával megtettük a szükséges összefogás, hogy lehetőleg a nyertes cég majd 2-1-ben csinálja. De a teljes siker érdekében én azt is szeretném, hogy párhuzamosan a lakosságot egy fölvilágosító kampánnyal, digitális szóróanyagokkal látjuk el időben, ugyanis ez csak közterületi fölmérés és későbbi írtás, nem a magánterület és nem az udvarokon. Bármilyen játszó eszközben, használt gumiabroncsban, gödörben megmaradó pocsolya a telken belül, vízaknában, az csodálatos búvóhelye, és az egész eredménye megy a kukába, hogyha ott nincs. Tehát hiába lesz eredményes egy perifériális vagy környező területen, ha mondjuk egy temetőben nem, ami mondjuk egyházi tulajdon, és ott a rengeteg vázában poshadó víz, ami a virágoknak adna ugye nedvességet, az kiváló gyűjtőhelye. És azokat is ki kell. Tehát itt nagyon összehangolt munkájára van szükség a lakosságnak, meg a cég munkatársainak. És ez is milliós tétel, önmagában a fölmérés is. Tehát ez egy nagyon combos feladat, anyagilag is. Most lesz először biológiai szúnyoggyérítés? Igen, most tervezünk először. Kíváncsian várjuk a hatását. Májusban már érezni fogjuk, hogy mennyi a szúnyog, csípnek-e, vagy kibírható. A tavaszi munkák azért nem csak a szúnyogokra vonatkoznak.
parkosítás, takarítás, igen, sok minden ehhez az időszakhoz kötött még. Nyilván a géppark felújítása, ami alapjául szolgál az ilyen munkáknak, a gőzerővel folyik most is, de már a mártai padok felújítása, ha jól tudom, a vége felé közeledik, a buszmegállók csinosítása, elrepett üvegek cseréje, patkák kiigazítása, szélesítése, tisztítása, az már zajlik, tehát ráfordultunk a tavaszra. Köszönöm szépen a mai tájékoztatást, elsősorban ugye a közgyűlési témákról, de ezekről a tavaszi munkákról is. Nézőinknek a figyelmet köszönjük, viszontlátásra legközelebb. Viszontlátásra. Bye.